Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Az Úr legyen veletek. És az veletek. Szeretettel köszöntelek benneteket, kedves testvérek. Zsongor Atya mindig így kezdte minden este 8 órakor a szentmisét. És ilyenkor csütörtökön este, amikor a szemlélődő ima útjait tartotta, az ima óra után is ő mutatta be az esti 8 órás szentmisét. Szeretettel köszöntöm a Mária Rádió hallgatóit is, akik most bekapcsolódtak ebbe a szentmisébe. Ilyenkor mi mindannyian a kiáltásra emlékezünk, de most ebben a szentmisében a kiáltásnak a külön imádságai elmaradnak, de természetes, hogy édes hazánkért is imádkozunk. Hiszen éppen Zsongor Atya, aki olyan nagyon fontosnak tartotta ezeken az esti szentmiséken, hogy édes hazánkért, nemzetünkért imádkozzon. Most ő is itt van velünk, mindannyian hiszünk ebben, velünk együtt imádkozik hazánkért és nemzetünkért is. Most vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok éretten Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Istenünk, hallgass meg könyörgésünket, amelyet szolgád László Zsongor áldozó pap üdvösségért alázatosan eléd terjesztünk. Hadd, hogy ő, aki földi életében hűségesen szolgálta szent nevedet, örökre örvendezzék szentjei társaságában.
a mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Dániel próféta könyvéből. A gyásznapjaiban én, Dániel, látomásban az Úr szavát hallottam. A végső napon fölkel Mihály, az égi seregek vezére, népet fiainak oltalmazója, és olyan idő jön, amilyen nem volt mindez ideig, mióta nemzetek vannak a földön. Azon a napon megszabadul népedből mindenki, aki be van írva az életkönyvébe. Akkor majd azok, akik a földporában nyugszanak, életre kelnek, némelyek közülük az örök életre, mások pedig, hogy örök gyalázatot lássanak. Akkor az Isten ismerők ragyogni fognak, mint a fénylő égbolt, s akik igazságra tanítottak sokakat, tündökölnek örökkön örökké, miként a csillagok. Ez az Isten igéje. Szent Pál apostolnak a rómaiakhoz írt leveléből. Testvéreim, akiket Isten lelke vezérel, azok Isten fiai. Nem a szolgaság lelkét kaptátok ugyanis, hogy ismét félelemben éljetek, hanem a fogadott fiúság lelkét nyertétek el. Általa szólítjuk őt így, Abba, Atya. A Szentlélek maga tesz tanúságot lelkünkben, hogy Isten gyermekei vagyunk. Ha pedig gyermekei, akkor örökösei is. Istennek örökösei, Krisztusnak pedig társ örökösei. Előbb azonban szenvednünk kell vele együtt, hogy vele együtt meg is dicsőüljünk. Úgy gondolom, hogy ennek az életnek a szenvedései nem mérhetők az eljövendő dicsőséghez, melynek részesei leszünk. Maga a természet is sóvárogva várja Isten fiainak megnyilvánulását. A természet ugyanis múlandóságnak van alávetve, de nem önként, hanem Isten akaratából, abban a reményben, hogy a múlandóság szolgai állapotából felszabadul az Isten fiainak dicsőséges szabadságára. Tudjuk ugyanis, hogy addig az egész természet sóvárogva vágyakozik. De nem csak a természet, hanem mi magunk, akik a lélek zsengéit bensünkben hordozzuk. Sóhajtozunk mi is, és várjuk a fogadott fiúság megvalósulását, testünk megváltását. Ez az Isten igéje. Nem a dobja, prófétáknak.
voltak ürög zengereknek, sírok éjjel remegnek, ítéletre mindeneknek. Csodájára halálnak, aki égfoltakra támad, számot adni bírájának. Kézzel értőn nyílik ottan, világ terve minden ott van, ítéletre te robottan. Bíró majd a széket ül, minden rejtett felderül, zsoldod bűnel nem kerül. Én szegény ott mit beszéljek, pár fogomul kit remények, hol még a szentek is bűnnek. Nagy király kit rettek minden, de ajót megváltó ingyen, kenyek kutya más meg engem. Rólam Jézus emlékezzél, aki Magdolnát feloldottad, és a Latrot meghallgattad, nékem is erre reményt adtad. Nem méltó az én kérésem, de te jó vagy, fedkedjesem, hogy örök tűzne égessem. Könnyel áradam a nagy nap, Hamburgból, ha a földámadnám, a bűnösök számot adnám. Uram, nékik adj jó véget, kedves Jézus, kérünk téged, add meg neki végességet. Az Úr legyen veletek. És Evangélium Szent Máté könyvéből. Jézus egy alkalommal így fejezte be tanítását. Magasztallak téged, Atyám, ég és föld ura, mert elrejtetted mindezt a bölcsek és okosak elől, és kinyilatkoztattad a kicsinyeknek. Igen, Atyám, így tetszett ez neked. Az én Atyám mindent átadott nekem, és nem ismeri a fiút senki más, csak az Atya, s az Atyát sem ismeri más, csak a fiú, és akinek a fiú ki akarja nyilatkoztatni. Jöjjetek hozzám mindnyájan, akik fáradtak vagytok, és terhek alatt görnyedtek, én felüdítelek titeket. Vegyétek magatokra igámat, és tanuljatok tőlem, mert én szelíd vagyok, és alázatos szívű, és nyugalmat talál lelketek, mert az én igám édes, s az én terhem könnyű.
ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Krisztusban, kedves testvérek! Sokan nem voltunk ott Pécsett, azért is rendeztük, szerveztük úgy, hogy itt a Szikla templomban is legyen egy szent mise, ahol különösképpen Zsongor atyára emlékezünk. Bár akik ide járnak, tudják, hogy szinte majdnem minden nap tudtunk érte szent misét mondani, hiszen ez rendi kötelességünk is, de ezt a kötelességünket természetesen örömmel és szívesen tettük. Ami ott Pécsett elhangzott, azt szeretném most is elmondani, hiszen szorosan ide kötődik minden szó. Akik itt jelen vagyunk, szinte mindannyian tudjuk, hogy a Szikla templomban csütörtökönként este 6:30 többen gyülekeztek Zsongor atya ima órájára. A szemlélődő ima útjainak végéhez ért Zsongor atya. Minden út lezárul valahogy. Ennek az útnak a végén Isten áll. Hogy ő vele találkozik, ebben biztos vagyok. Magam sem szeretem, amikor valakit egy temetési szertartásban, egy gyászmisében szentélyavatnak. Nem is ezért beszélek erről a találkozásról. Hanem azért, mert Krisztus Urunk itt maradt velünk, találkozhatunk vele életünk minden eseményében, a szentségeken keresztül, így a betegek szentségén és a szent útravalón keresztül is. Ebben a találkozásban hiszek, és ebben a fenséges találkozásban hitt Zsongor atya is. Ezért akarta mind jobban megismerni Istent, és erre az ismeretre akart tanítani másokat is. Így hallottuk Dániel próféta könyvéből, akkor az Isten ismerők ragyogni fognak, mint a fénylő égbolt. És akik igazságra tanítottak sokakat, tündökölnek örökkön örökké, miként a csillagok. Máramaros szigeten született, amire mindig büszke volt, épp úgy, mint pécsi gyökereire, ahol általános és középiskoláját végezte. A pécsi katakomba cserkészet tagja, a kicsi szarvas. Később, mint Zsongor fedőnévvel lesz fiatal vezető. Ezt a nevet viszi majd magával, amikor titokban belép a pálosrendbe. A székesfehérvári egyházmegyébe jelentkezett kispapnak. Teológiai tanulmányait elvégzi, pappá szentelik. Dogmatikából ledoktorál, majd elkezdődik a lelkipásztori munka. Előbb káplánként Budafokon, majd Székesfehérvárot püspöki titkár és szertartóként. Életének meghatározó része az országos liturgikus tanácsban végzett munka, amelynek gyümölcse a fokozatosan megjelenő liturgikus könyvek és a Zsolozsmás könyv lett. Pilisboros Jenőn plébánosként. A rendszerváltás időszakában, a pálosrend újraindulásakor pálos szerzetesként előbb a pécsi, majd a budapesti kolostorban szolgált, a Szikla templom igazgatója is volt. Pálos szerzetesként a halásztelki plébánia vezetője, majd ismét haláláig a Szikla templomban szolgál. Egy évig a Magyar Cserkész Szövetségen belül működő Táborkereszt katolikus cserkészek közösségének országos papi elnöke. Úgy gondolom, ennek az életnek a szenvedései nem mérhetők az eljövendő dicsőséghez, melynek részesei leszünk, maga a természet is sóvárogva várja Isten fiainak megnyilvánulását. Hallottuk a rómaiakhoz írt levélből. A pálosrend történetének fáradhatatlan kutatója volt.
Az egyetlen magyar alapítású rendnek a szellemiségén és történelmén keresztül akarta mindjobban megélni Jézussal való személyes kapcsolatát. A pálos rend talán azért maradt meg az évszázadok forgatagában, mert Boldog Özsév atya a Szent Kereszt oltalmába ajánlotta az első kolostorunkat, és így valahol az egész rendet. A pálosok sokat szenvedtek, ezért hagytak maradandó nyomot a történelem folyamán. Zsongor atyával erről többször beszélgettünk. Úgy tűnik, hogy Isten megadta neki azt a kegyelmet, hogy a szenvedés kelyhéből ihasson. Megtette. Be kell vallanom őszintén, ezt nagyon jól csinálta. Soha nem panaszkodott. És élete végén is átkarolva a keresztet tudott elmenni. Szép halála volt. Olyan pálosos, papos. Mintha tényleg teljes egészében tisztába lett volna azzal, hogy az eljövendő dicsőséghez semmi sem mérhető. Vegyétek magatokra igámat, és tanuljatok tőlem, mert én szelíd vagyok, és alázatos szívű, és nyugalmat talál lelketek. Mert az én igám édes, és az én terhem könnyű, hallottuk az evangéliumban. Az ember műveli formája önmagát. De igazán Isten az, aki alakít. Talán nem kell más tenni, mint átadni neki a vezetést. Jó pár évet éltem vele egy közösségben, és ezt így láttam. Tiszteltem, mint idősebb testvér, de azt hiszem, hogy jól megértettük egymást, és ebben ott éreztem Isten titokzatos kezét, ahogy nagyon finoman vezette őt, hogy általa megmutatkozzék a szelíd és alázatos szívű Jézus. Az utóbbi hónapokban egyre nehezedő iga és teher, a betegség alattomos terjedése valahol mégis tényleg szelíden és édesen mutatkozott meg a kegyelem által. Most már felüdíti őt az Úr az út végén. Nem sokkal halála előtt egy könyvet adott nekem, hogy az új kolostorunkba, Hargita fürdőre vigyem majd el. Thomas Merton a Hét lépcsős hegy című önéletrajzát. A szemlélődő ima útjainak végén az ő gondolatait olvasom fel, Thomas Mertonét. Vedd életemet a kezedbe, és tedd vele, ami neked tetszik. Ezentúl nem utasítom el magamtól sem az örömöket, sem a nehézségeket, amelyeket beleszőttél az életembe. Elég, ha azt tudom, hogy minden dicsőségedre szolgál. Minden terved jó, mert minden szeretet. Csak önmagamtól szabadíts meg. Add, hogy hallgatagon, csöndesen belenyugodjak szent akaratodba, akkor majd felgyullad szívemben örömöd fénye. Lángja a te dicsőségedre lobogjon, csak azért éljek. És tölts be egész életemet a szeretet egyetlen gondolatával és egyetlen kívánságával, hogy szerethesselek. Nem az érdemért, nem is a tökéletesség vagy az erény szentségéért, hanem egyedül te érted, Istenem. Én hiszem, hogy mindez most már beért az ő életében. Amen. Kedves testvéreim, Isten szava tanítja, hogy akik sokat szenvedtek és az Úrban hunytak el, elnyerik érdemeik jutalmát. Könyörögjünk sokat szenvedett Zsongor atyánkért. Türelemmel viselt szenvedéseinek érdemeiért,
Bocsásd meg, Urunk, Zsongor testvérünk bűneit és emberi gyarlóságait. Kérünk téged, hallgass meg minket. Sokat szenvedett testvérünknek add meg, Urunk, hogy örökre örvendezhessen a te országod dicsőségében. Kérünk téged, hallgass meg minket. Meggyötört testvérünket erőben támaszt föl, Urunk, az utolsó napon. Kérünk téged, hallgass meg minket. A nagy betegek ismerjenek fel téged szenvedéseikben, és ajánlják azokat a világ életéért. Kérünk téged, hallgass meg minket. Az elkerülhetetlen szenvedések türelmes elviselése által tisztíts meg minket, Urunk, hogy kegyelmedből elnyerhessük az örök életet. Kérünk téged, hallgass meg minket. Urunk Istenünk, az apostol által tanítasz minket, hogyha Szent Fiaddal együtt szenvedünk, vele együtt meg is dicsőlünk. Add meg sokat szenvedett Zsongor atyának és minden elhunytnak a megígért dicsőséget, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Imádkozzatok testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész nagyszentek házja már. Irgalmadat kérjük, Istenünk, hogy hódolattal bemutatott áldozatunk, amelyet szolgádért László Zsongor áldozó papért felajánlunk, szerezze meg neki bűnei bocsánatát, aki ezt az áldozatot odaadó lélekkel mutatta be egy házadban, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. Én is a veletekben. Emeljük föl szívünket. Emeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked. Mi, Urunk, szentséges atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, ami Urunk által. Ő üdvözíti a világot, megújítja az emberiség életét, és feltámaszt minden megholtat. A te fölségedet ő általa dicsőíti az angyalok hatalmas kórusa, boldogan áldanak, mert mindörökké látnak téged. Hadd kérünk, hogy az ő szavukhoz társuljon szózatunk, és velük együtt
szüntelen újongással zengjük. Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra, ami Urunk Jézus Krisztus, teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föltámadásodat, amíg el nem jössz. Ezért fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel, János és Ferenc segédpüspökeivel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg, Urunk, László Zsongor szolgádról, akit most magadhoz szólítottál ebből a világból, adhogy aki a keresztségben titokzatos módon részesült fiat halálában, részesüljön fiat föltámadásában is. Emlékezzél meg a föltámadás reményében elhunyt testvéreinkről és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal, első remete Szent Pállal, rendünk pátriárkájával, boldog Özséb atyánkkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne,
A tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Üdvözítünk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké, amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékos szerint békében, és add meg teljes egységét. Aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Kedves testvérek, kérem, hogy itt az oltárnál a két szélén jöjjünk előre, és középen menjünk vissza,
Így járuljunk a szent áldozáshoz, és ebben segítsük egymást. Így szól az Úr, ez az égből szállott kenyér, ha valaki ebből eszik, nem hal meg örökre.
Krisztus lelke, szentelj meg engem. Krisztus teste, üdvözíts engem. Krisztus vére, nyisdass meg engem. Krisztus oldalából kifolyó víz, most tisztára engem. Krisztus nincs szenvedése, erősíts meg engem. Ó, jóságos Jézus, hallgass meg engem. Szent sebeidbe rejtsed engem. Ne engedd, hogy elszakadjak tőled. A gonosz ellenségtől oldalmazd engem. Halálom óráján hív magadhoz engem. Add, hogy eljussak hozzád, és szentjeiddel dicsérjelek téged, mindörökkön örökké. Amen. Könyörögjünk! Mennyei asztalod kenyerétől megerősödve könyörgünk hozzád, Istenünk, hogy ennek az áldozatnak erejéből szolgád László zsongoráldozó papa, aki egyházadban hűségesen látta el szolgálatát, szent színed látásának mindig örvendjen, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Kedves testvérek, a szentmise befejező áldása előtt mindenkinek szeretném megköszönni ezúton is a sok segítséget, támogatást, amit nyújtottak rendünknek, közösségünknek ebben a nehéz időszakban, amikor zsongoratya betegségével, szenvedésével küzdött, és az ő halála után is sokszor megmutatkozott a kedves testvérek segítsége, szeretete. Megköszönjük a jó Istennek zsongoratya szolgálatát, a sok imaórát, a nagyon sok gyónót, a lelki vezetettek sokaságát, a számtalan hittanórát, és sorolhatnám tovább. Ahogy említettem, 2 évig zsongoratya a Szikla templom igazgatója is volt. Ebben az időszakban készült el a szembemiséző oltár Sikota Győző művész úrnak az alkotása, amelyet a Széchenyi Társaság támogatott. Én most felkérem Rubovszky Andrást, hogy a Széchenyi Társaság nevében mondja el rövid beszédét, hiszen zsongoratya minden évben, évről évre itt mutatta be a szentmisét, októberben a Széchenyi Társaság jelenlétében, tudjuk különben, hogy sok más közösség, társaság is jött ezekre az esti szentmisékre, és ezen kívül is élő kapcsolatban volt a Széchenyi Társasággal. A Széchenyi Társaság nevében zsongoratyára emlékezem, lelki vezetőnkre, patrónusunkra, barátunkra, akivel minden év november, október 13-án ennek az oltárnak a felszentelésének az ünnepén Széchenyi imáit mondtuk el közösen, és tanultunk tőle azon a misén elmondott beszédeken, az utána való és az évközi beszélgetéseken tanultunk zsongoratyától az evangélium örömét, tanultuk a pálosok történetét, töltekeztünk a pálosok lelkületével, és ugyanakkor tanultunk tőle igazi papi hivatást, a kifelé forduló egyház misszióját, tanultunk tőle igaz hazaszeretetet, a nemzet jövőjéért való aggódást, a nemzet jelenére és jövőjével való együttes imádkozást. Engedjék meg, hogy most néhány Széchenyi idézetet mondjak el, amelyeket úgy szedtem össze, hogy közben rá gondoltam, és rá gondoljunk.
a szolgálat az egyetlen cél, amiért élnem kell. Az embernek legszebb tulajdona a szép lélek, csak az, és nem egyéb határozza meg valódi becsét. Előttem csak az látszik talpra esetnek, aki csend és béke között naponta felemeli a lelkét a legdicsőbbhöz, akit nem megérteni akar, hanem benne nyugalmat találni. És végül imádkozzunk el együtt Gróf Széchenyi Istvánnak egy imáját, amelyet évenként, most már 23 éven keresztül együtt imádkoztunk ezeken a szentmiséken. Tisztítsd meg lelkemet az előítéletektől, és töltsd meg szívemet határtalan gyengeséggel, szeretettel az egész emberiség iránt. Áld meg végezetül áldásod legjavával enyéimet és barátaimat mind, hogy egykoron majd mindnyájan téged dicsérhessünk és magasztalhassunk mindörökké. Amen. Most pedig, kedves testvérek, fogadjuk az Úr áldását. Az Úr legyen veletek, és a veletekkel. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála. Imádkozzunk édes hazánkért, és a rendi szándékra oltalmad alá futunk Istennek, szent anyja, könyörgésünket megnevess szükségünk idején, hanem oltalmazz meg minket minden veszedelemtől, minden koron dicsőséges és áldott szűz, mi asszonyunk, mi közben járunk, mi szószólunk, engeszteld meg nekünk szent fiadat, ajánlj minket szent fiadnak, mutasd be minket szent fiadnak. Amen. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen légy oltalmunk, esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten, te pedig mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, kik a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével haszítsd vissza a kárhozat helyére.